A legrégebbi zsidó szokás és a legrégebbi zsidó hagyomány, legjellemzőbb zsidó hagyomány a 8 napos körülmetélés és maga a körülmetélés. Ugye erről már a Biblia megemlíti Ábrahám kapcsán, és ezért is nevezzük Ábrahám szövetségének. Ez a hagyomány, ez a tradíció, az így tulajdonképpen töretlenül 3700 éve megvan a zsidóknál, és azon túl, hogy ennek nyilvánvalóan higiéniai és orvosi szempontból is sok előnye van. Emellett ugye ez a hagyomány, ami a szövetséget kifejezi, és tulajdonképpen a szövetség jelét az ember legnemesebb testrészében hagyja meg. Ez egyrészt kifejezi ennek a szövetségnek a mélységét, a szövetségnek a nemzedékről nemzedékre szállását, kifejezi a zsidó nép évezredes fennmaradásának a csodáját, és azt, hogy ez mennyire ezen az isteni szövetségen és kapcsolaton múlik. Maga a körülmetélés szertartás ez egy nagyon különleges alkalom, és mindenki, aki csak teheti, az megpróbál valamilyen módon részt venni a körülmetélés szertartásában, micvájában, ezért van, hogy minél több embernek adjuk a babát még a bejövetel során. Ugye utána megjelenik Illés próféta, Eliáhu próféta, aki a hagyomány szerint a zsidó nép védelmezője. Ez az ő széke, az a nagy szék, amire a szándák az, aki tartja a babát az ölében, föl fog majd ülni. És Eliáhut megszólítjuk egy imával, és azt kérjük tőle, hogy vigyázzon a babára most is, és majd a későbbiek során is. Ezek után fölül a szándák, ami egy nagyon nagy megtiszteltetés. Ugyancsak olyannyira nagy megtiszteltetés, ez a legnagyobb megtiszteltetés, hogy ez csak egy családon belül egyszer vállalhatja valaki. A szándák az ölében tartja a babát, és ott maga a körülmetélés megtörténik, a mohél a körülmetélő által. Majd a körülmetélés után van a névadás szertartása, ahol egy áldást mondunk, és megkapja a baba a nevét. A zsidó misztika, a kabala szerint ilyenkor száll be véglegesen a lélek a testbe, amikor a zsidó nevet megkapja. A nevet nem is szokták elárulni korábban, csak a 8. napon a körülmetélés idején a szülők, és akkor is a mohélnak a fülébe súgják, aki kihirdeti a nevet, és a név az általában, különösen askenáz európai zsidóknál valamilyen felmenőnek, vagy nagy rabbinak, nagy elődnek a neve. Megtörténik a névadás, és ott elmondunk egy áldást, amiben Istentől azt kérjük, hogy a gyerek az legyen erős, legyen nagy, legyen egészséges, jeleskedjen a Tóra tanulásban, a jó cselekedetekben. Idézünk egy mondatot a Bibliában, amikor Mózes 5. könyvében azt mondja, hogy a zsidó nép a vérében volt, vérében fetrengett, és onnan Isten kimentette őket, de erre, és akkor ennél a mondatnál egy kicsit a vörösborból a kisbaba szájába csöppentünk. Ez egy ugyancsak egy fontos és szimbolikus eleme a szertartásnak.